Szia fel a kokain! Hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit! Gondolom már láttatok hát jó, mondjuk fönn van egy darab unboxingos telefonos videó csatornámon, amely ezt a Sony M4 Aqua telefont szereztem meg, kaptam karmaim közé, ajándékoztak meg vele a fantasztikus tanulmányi átlagomért. Bravo, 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 taps. Na jó, de nem azért vagyunk itt, hogy a magamat fényezzem, bár néha nagyon úgy tűnik. Nos, ugye mindenki ilyen 200 000-es videókat unboxingol, mit tudom én, Apple S64 telefon, stb. De én úgy gondoltam, hogy ez egy ilyen puritán, egyszerű, apácás, szerzetes, rendes unboxing teszt videó. Vettem egy ilyen ütésháló szilikon tokot telefonra, és most ezt fogom letesztelni, még pedig úgy, hogy fizikai erőhatás fogja érni a telefont és a tokot. Jó, akkor ezt most így rá is raknám. És itt is van. És hát most ízlesesen szét fogom baszni jobb kézzel. Nos, akkor tekintsük is meg az eredményét. Ugye azt írták volna, hogy ez nagyon ellenálló és fantasztikus tok. Mi a fasz? Mi a fasz? Azt a kurva. Hát a csapdába lettél estve, mint győzike a logikai játékban. Mivel van egy ugyanilyen telefonom, egy M4 Aquám, ez volt az eredeti, csak ez összetört még 2015 nyarán, fantasztikus egyetemi Google táborban. Melengeti a szívemet az a csodálatos emlék. Nos, hát köszönöm, hogy megnézted ezt a teljesen értelmetlen videót. Ez arra csak lett volna egy példa, hogy hogyan szereznek egyes videósok nagyobb nézettséget, hogy összetörtem az autót, az közben meg egy fék arcolás sincs rajta. Nos, ennyi lett volna. Sziasztok!